Mióta kezd el vágni, körbenézek, hát ha a belsőben van valami. De azt hittem, hogy ez egy ilyen kis sziget, de annyira nem kicsi. Kivágjuk? Ja. Hát ez egy kicsi sziget. Megkopaszítjuk az egészet. Puci borotválás. Azzal nem. Nem, nem kis sziget, tényleg nem. Vagy az? Nem úgy tűnik. Van itt bárány, ez tök jó. Csak nincsen vasunk ollóra. Úgyhogy megmetszem őket. Pont megy le a nap, de jó. Nyami, szörnyecség. Na, vágod a fákat? Nem, én fedezem fel, hogy mekkora mégis. És nagy? Ja, ó, de van tehén, jó messze innen. Lehet együtt kéne maradnunk. Dönts, hogy mi legyen. Hát, most már csak vakon sétálok egyenesen. Ez tök. Nem, ez itt a sziget széle. Megyek a baloldali pereménél végig. Már van 4 darab gyapjum. 5 és 6. Ha nagyon akarunk, tudunk aludni. Szia, mami! Egy jó gyerek lettél, mamája. Matematikában hanyas leszel? 4-es. Én meg 3-as. Fizikából? 4-es. Én meg 4-es. Hát ez egy nagyon hosszú sziget. Ez amit elkezdtem kivágni? Ja. Szerintem már vagy 100 blokkot mentem. Hát meg ez így körbe van az egész körül. Hát ezt ki nem vágjuk az életbe. Hát ez de soha. Tudom, gyere ide vágjunk ki. Hopp, elértem a végére. Életbe. Úgy tűnik elértem a sziget végére. És ott pattog egy slime. Jó, gyere vissza. Nem megyek vissza, hanem itt maradok a szigeten, és indulok visszafelé, tehát így a kört azt így bejárom. Na jó. Arra ott van egy mocsár, azt látom. Hogy hát nem, ez még nem a sziget vége, csak elkezd összeszűkülni. Ilyen ovális. Hoppa, a zombit hallok. Ja, itt egy farkas. Na, meg nincsen kaja. Ahogy egy csont nem volt elég a farkasnak. Hopp, ez egy ilyen villager zombi. Na. Úristen, bajban vagyok. Itt van egy ilyen full lapos sziget is, hát ez így nem tudom, elég érdekesen. Inkább visszamegyek el. Talán ez lesz a legjobb. Van egy full lapos mocsár sziget. Nincs olyan, nem csont, véletlen. Nincs. Nálam nincs. Nálam van egy. Slime-ek itt pattognak a fülembe. Ó, kaptam egy almát a pártól. Milyen rendes van ez? Tanulhatnál tőle. Te voltál az? Jó!
Új, van egy kutyám! Mostan tovább fog harcolni, csak arra fogom használni. Erre majdnem itt hagytam leültetve. Na gyere kutya, megyünk vissza a blindhez. Jó van, engem egyszer támad meg a kutya, megadom. Csak hogy tud. Kivéve, ha ő lesz a gyorsabb. Farkas vs. farkas. VS. Hát versus VS. Nem DS. Nem mindegy, így is. Full egyenesen egy folyosón végig lehet menni a szigetem, ugye a fák között. Az nem. Fekete lett a farkasom. Hogy nézel ki? Ilyen éj vérfarkas lett belőle. Hüha. Ha hogy nézel ki? Ha hogy nézel ki? De csúnyán beszélt a farkasban. Na, kijöttem a sziget elejére, ott ahol... Az ott csak hegy. Merre vagy? Találtam malacot. Vadász le. Látod, van egy kivilágított része a sziget. Na, nem látom. Majd mindjárt koordinátákat osztunk meg. Jó. Majdnem megölte a malacot. A kripa. Kripárjam. Találtam egy dungeon-t. Ó, ez nagyon jó ez a hely. Mármint ahol állok. Mik a koordinátáid? Azt mondja, hogy... az XY az nem kell, ugye? Nem. 69-700. Akkor nem vagy messze, kell. Minusz 62, 570. Nem megyek addig sehova. Én menjek oda, vagy te jössz ide? Gyere te ide, mert ez nagyon jó hely. Akkor ide szép nagy sorgot. Találtam egy izét. Egy ilyen... Mondom, hogy írd le szépen, hogy hol. Mondom, már leírtam. Te olvasol a csetet? 6. Minusz 62. Te Morci vagy? Igen. Nem vagyok Morci. Nem te. Egy ilyen villager, aki dobálja a potion-t. Megkérdeztem, hogy Morci-e. És poison dobott rám. Fél percig. És hát ez így nem kifejezetten egészséges, ezzel meg tud ölni? Mert szerintem igen. Volt ilyen sose halál. Csak nagyon legyengű. Helyes. Van egy HP-m. Disznó. Jó, látom, hogy ez. Találtam disznókat. Megöltem egy disznót. Egyrészt, ha balra nézel, tök jól néz ki a fás erdő. Másrészt, ha egyenes eljössz tovább, akkor meglátod ezt a dungeon-t. Jézusom, hogy megijedtem. Milyen kurva hangos ez még mindig a kurva anyjár. Ó, mi a faszom ez? Meg itt is vannak malacok. Ott a közepében, hogy milyen jáncsantoló, azt a... Valahogy így lassan, taktikusan jussunk be oda szerintem. Vegyük meg a malacokat például, legyen az. Hát például igen. Jó, kutya is dolgozik, helyes. Hoppá. Kutya, te most mire mész? Pont jön fel a nap, az jó. Nem látlak, hogy hol vagy? Megetted. Hú. Nem ettem meg. De jó sokan vannak. Vidd már el onnan, hogy a épület ne károsodjon. Minek károsodjon? Az épületre, ahogyan robbannak ja, majd a pipát. Kutyám mindjárt meghal, nem érdekel igazából. Kutya, kurva anyád!
megtámadott engem, mert véletlen belé csaptam. Ezért meg kellett, hogy jöjjön. Örülök. A saját érdekemben. Hosszú életű volt a kutyás, csak benne van. Megbocsátasz? Meg, mert igazából már nincs itt semmi. Na, mi van benne? Csak simán nincs a túlasztal. Vigyük el. Meg ezt felásatjuk, ha gondolod. Aha. Felástam, és van itt valami. Fedezd, légy szíves. El lehet indulni lefele. Ugye izgi. Mindjárt egy pisztolyütés megöl minket. Az mi az ott? Ja, glowstone. Látod kint, vannak több lejárók is. Ajjaj, ajjaj, vigyázz! Ezek ilyen furán be potionözött cuccak. Ó, oh, jön egy izé! Morci villager. Morci. És én is kaptam. Voltál a cukor. Most a Hungertől meg a Poison-től így egyszerre haldoklöktek, jó? Aha, van még itt pók. Hát érdekes lesz így a mi lejutásunk. Mert valahogy így... lehet fáklyázni? Úristen, mi van itt te? Beszpidezett. Csontváz. Íj nélkül. Ja, itt ha kinézel... Ja, most nézem, hogy itt... Most már nem fekete, hanem rendes itt a dungeon. Közepét szétbontom. Mindjárt meghalok! Hűha. Na, én is. Ez jó volt. Hát erre valahogy nem voltunk felkészülve. Még szerencsére leírtuk a koordinátákat. Oda repülünk? Aztán már arra tudtunk. Én nem tudok átállni game mód 1-be. Na vége. Na, egyszerű. Ez az lefelte az összes XP-t. Na, bocsi. XP-t úgyis vissza fogom addolni, úgyhogy tök mindegy. Nyugodtan. Ezek bitangerősek, sajnos. Igen. De viszont végre találtunk valamit, ennek én nagyon örülök. Jó, hát ha nem haragszol, akkor ezt game módban kifákjázzuk. Jó, nem maradtam. Mi haragudni? Tort. És mi még ilyen folyosón is jönnek? Vízfolyosó, vagy mi ez? Nem. Honnan jönnek? Falban vannak a... spawnolók, ezt megnézem. Mert nem tudom kiütni. Bálint itt vagy? Málint. Itt vagyok. Találtam egy ládát, de majd ha már nem game módban leszünk, akkor majd kilootoljuk. Nem tudom kiütni a blokkokat. Ja, azért meg kardal ütöm. Hát ez elképesztő, azért meg kardal ütöm, nem tudom kiütni. Olyan tudtok vannak itt, de jósten ezt az egészet fel kell fedezni, ahogy van. De az a baj, hogy ezek itt spawnolnak a végtelenségig.
Pedig nincs is izéjük. Ja, szágot, hogy karddal nem lehet ütni blokkokat ki. Ez egy újítás. Nem rég vezették be. Aha, ja, hogy itt van a falba. Aha, jó, akkor jól sejtettük. Na, akkor ezt az első szintet ezt így takarítsuk ki. Aztán a többivel már rendesen megbirkózunk. Talán elosztjuk a cuccainkat. Ugye bár? Hát nálam nagyon nincsen semmi. Nálam viszont ez is sok minden van, csak félek, hogy pár dolgot nem semmisített ez a kreatív izé. A lényeg az, hogy csak nekem annyi is elég, hogyha kaját adunk be, meg a fúzas armort, meg ezért kardot, meg pikaxot. Ennyire van szükség, meg ez is sok át, mert az van nálam. Az honnan spawnol ide? Hogy mégis. Na jó, teszek ide egy chestet. Na, az enyém. Egy ilyen. Ez minden tudsz nálam, ez a probléma. Ja, nincsen armorunk. 64 jó, black carpet. Hát ez így nem sok. Hát armort azt adoljuk szépen. Maradj már itt. Elnézek gyorsan az egyik irányba. Fákjával, aztán ha meghalok, tehát terep felmérek. Terep szemlézek. Nagyon kemény. Akkor azt mondom, hogy itt valamit tenni kell. Aha, ott a chest. Úristen, mi van a chestbe, te jó ég. Egy Diamond X, hát ez valami elképesztő. Meg itt vannak ilyen pidezett zombik, akik tojnak rám. Gyémánt, jó kis armor. Mindjárt futok vissza. Ezek mind kakilnak rám, de miért? Mind itt vannak trappedolva. Kreatívba vagy? Aha. Ó, de jól néznek ki ezek. Azokat mire akarnak menni? Fiad, mi van? Diamond Axe. Ja. Itt van egy villager, arra már akarnak menni. Odaadom a cuccaimat, amin nálam vannak. Mert van ilyen menő világító cuccom. Ez a villager, ez ilyen bakana akármi tartott, ez ilyen szép, tehát ez Spirit of Fire. Izé kell neki. Úristen, mit kell trade-el. Ezt a villager-t ide bebörtönzöm, vigyázni kell rá. Jaj, ugye, nem tudod elérni kedvét. Vannak denevérek. Nem tudja. Találtam megint cuccot. De jóisten, innen máshogyan is bele tudtunk volna jutni, na mindegy. Ennyi az egész. Meg körbe is mentem. Na, Péter, akkor gyere ide vissza és akkor... ide adta a gyémánc utcát. Ez egy nagyon jó farm hely egyébként. Főleg ezzel a villager-rel ott a falba. Hát a villager-ről trédelni kéne. Már mit ad, miért? Ilyen különleges tüktest. Spirito, és ezek mire jó? Valami spawnolnak. Take a trip to my house.